Mas que eu também dos.
Primar Bulgaria ne ca gardu face ne u gondo tu questi che coci de nici pizagi no ha zna des es la ca tu feste ni shrga Mare. No. Sono le baci. Igen. Itt várok a vontatása már régóta. Én nem szólom. Nem látlak. Jaj, itt vagy. Gyere, menjünk. Na, itt vagyok. Jó. Nyomjál egy ott. Vagy csak én, mint mutkó vagy. Hajthat, meg kell találni még a vontatót is. Ah, itt van, mutat, ott. Kis vontató az. Ez az, itt. Melyik? Nem működik a centrálzár. Itt is. Az is. Csak az. Én vannak egy kicsit a langos nálam. Most már jó. Lehetünk? Belőlem? Így bagol. Vagyunk.
Deve tomar muito. Ah, melhor pela aqui, que tá falando melhor, eu tô. Ele discordou na minha. Ontem. Peguei. Discordou aqui, foi ele, ah, coloquei na minha musculagem. Alô, alô. Me chorou. Discordou nele, achei que tinha que ir o meu dia de mim, que nas quantas taxas. E não é de bovó de ocasião, tô com estudo nenhum, né? Ești? Mi-e panda. Da. Ești, Tomi? Ești, Tomi? Ia, Iulian. S-a întâmplat la logo, ia, Iulian. S-a întâmplat la logo, ia, Iulian. S-a întâmplat la logo, ia, Iulian. Nu e o... mai... É maior, Tom. Isso aí, tô de entender. Eu te mostro o tempo, vagyunk, elmondom, hogy majdnem a féljátékos írogatottam, hogy a lájgomhoz. Lime. Mit? Lime. Igen.
Én vagyok az életek, életek a kalandozás. Youtube-ra igen. Vagy hova? Youtube. Médiából ki megtalálod a minket. Médiából. Tírak be. Médiából ott a link. Igaz, hogy ez már a harmadik elindításom, előző kettő megszakadt. Sziasztok! Hol lesz? Kettesben? Igen. Igen, és boxba tegyek? Rád bízom. Ti box, jó lesz? Rád bízom. Ja, persze. Köszi, köszi. Gyerünk a tíce. Amúgy az a dobálódás mi volt? Live-onban meglátod, hogy miről beszélek. Beindítom. Szia, milyen dobálódásról van szó? Amúgy live-onban meglátod, hogy miről van szó amúgy. Médiában kirattam amúgy a linket. Ott láthattam, amikor jöttünk ide, dobálódás volt a vezetés közben. Miről? Önnel a sízla, ő úgy lett, mint a sízla. Szóltad, mi? Na jó, jó, vagy. Én úgy lehetették. Meg sziaszt. Ami? Kivittünk egy villanyoszlopot. Kivittünk egy villanyoszlopot. Merre megyünk? Kettes műhely. Olyan, mint mondani, kimendik mindennek. Menjél még. Úgy is le kell basztani. Tudom. Leakasztod? Megvan. Fölvigyem. Fölvigyem.
Ahol is a nem ott volt? Ja, itt van. Hát, 80 dollár lesz. 80 dollár lett. Na? Na, Benát küldte. Per fizet, de David, a Savon, a Porter és is az összeg. Dávidos, simán írjam be. David. Béton per 10, David 80. Hát nem küldi a... Akkor hosszabb verzió. David, utána a Somon, a Porter, és utána visszegy. Úgysi. Miért angusoljuk? Mindjárt orvosoljuk. Megvan a mondtatás? Megvan, csak nem bírom átküldeni pénzt neki.
Két Y-t írtam véletlen. Jeleztem az minden. Nem van. Szia, Dévi! Mondjad! Nem tudja átadni a pénzt. 80 napon. Az... mégis hogy működik? Vagy hogy nem működik? Mit, ki ír neked valamit esetleg, Márkó? Már... Ja, bérom én. Ez a játékos nincs a közeledben. Így ír. Jó? Te Dévit bér. David aláhúz a B, mert még egy David fönn van a szerveren, ezért neked azt érzékeli, hogy ő neki szeretné fizetni, de ő sajnos nincs a közeledben, ezért nem tudsz neki fizetni. Jó, jó, köszi. Most srácok. Szerintem lelagoljál, mert igen akad otthon. Szuper. Sziasztok. Köszönöm. Helyzet?
jöhetnének, amúgy... Nem is csináltál. Ez mi a picsa volt? Mi vagy? Idióta. Mit csináltál? Nem csináltam semmit, nekem ugrott.
Úristen! Hívja gyorsan mentőt! Dik ez? Én már csak te hiányoztál! Itt fogadjunk, te ütötted ki megint a geci. Elütött ne, az autóval ez az idióta. Na ne, bazd, ő ugrott meg. Ráparkolt a fejére. Szarfejű. De jó. Ő ugrott, ne kell mondom. Valószínű. Hoppá! Szép napot. Szia. Hallod, bocsánat, elnézést. Lehet magát a gyógyszert venni? A hulla az... ráér. Azt hittem már... kocsidat akarod megint. Nem, hogy a kocsim is nagyon szép. A kocsimat nem utassa? Nem érdekel senki. Hús. Én úgy tudtam, hogy LSD-seknek ingyen van a gyógyszer. Azt én is úgy tudtam egyébként. Én is úgy tudom. Nem úgy van. Nem úgy van. Nem. Nem baj ez. akkor menj a lóvé, kedves hölgyem, szép asszony. Hát egy 150 dollár darabja. Kettőt szeretnék kérni, akkor most azonnal hirtelen, hogyha van. Jó, rendben, már is adom. Köszönöm szépen. Az kevés. Tessék parancsolni, itt a 300. Hú, még nekem is lesz 4 darab. Adj már belőle. Ezeré lehet venni. Uraim, kérem azért viselkedjenek, jó? Köszönöm szépen. Ilyen bunkó embereket. Ezt nem erre bombítottam. Köszönöm. És kinek lesz még? Én is kérhetek. Még kettőt. És én is szeretném. Én is kettőt. Hát jelenleg most nálam csak 3 darab van. Gyertek már nát OT-ba. Nem indjé kapjuk már meg, bocsásson. Tudom, hogy nem szerződni.
lehet tízet, hogy elpisztjük, de máskor azért figyeljetek, ne menjenek itt nagyon gyorsan, mert valamileg azért tudjátok nagyon jó, hogy azért van egy hiba. De azért vigyázzunk már egymásra, jó? Ja, hát nem, nyilván nem száguldottam meg, hát nem direkt ütöttem el. De neki csak egy ilyen izét, hogy ütötted el, hogy megfagy? Hát nem igazából, onnan álltam ki, és akkor azt láttam, hogy így nekem ugrott oldalról. A kocsit el is tudta annak a kocsinak. Tiszta Hulk volt. Na jó, azt menjünk vissza az IC-be. Jó. Nem, csak akartam tudni, hogy mi történt. Na jó, akkor menjünk el. Jó, az igányok. Még kér egy állást. Hát, normális. Azt erre mit mondott, elkezdett minket ott is gúnyolni. Nem gondolom, hogy gúnyolódott volna. Lehet, hogy csak félreértették. Nem, ha mégis hallottuk. Nem akarok csúnyát mondani. Inkább úgy mondom, ez az úr. Azt mondta ránk, hogy mi idióta balkaszok vagyunk, hogy mit mondott. Halló! Balrokat mondtam szintén. Kicsoda? Király mondta? Igen, igen. Mi? Egyet majd én is kérhetek. Kicsoda?
Hát mondtam semmit. Sajnos jelenleg most nincs jelenleg. Hát de akkor miért nem hívtok rendőrt? Segítünk, segítünk, szállok be. Na akkor legyél innen! Köszönöm szépen. Minek? Miért? Lelőtt valaki? Menjünk innen, itt óriási. Dika! Mit mondasz? Nem hallom. Beszállt. De akkor hívjatok, hívjatok rendőrt, és akkor megkapjuk a ellenőrzést, mert így nem... Szia. Geci, ezek hülyék el. Hát. Én meg mindjárt. Utána még van egy jó tudás. Te is azt mondtad, hogy hülye vagyok? Vagy hülye vagyok? Ki mondta ezt? Melyik húzni? Ez egy 1500-as csekk lesz. Csak úgy mondom. Állj meg! Állj meg te! Fuss! Na itt mi lett? Segítség, meg akar erőszakolni. De már nincs itt Bástya. Mi? Csak a szelleme. Azt mi lett vele amúgy? Vagy ki van itt? Ki nincs itt? Amen. Kérőről beszélsz? Nem rólam. Mondjunk hát egy imát amúgy. Állnak hátrébb, vagyok a helyzetnek, megyek. Mentősök vagyunk. Szevasz. Azok ott a, még izék, még amatőr. Mi polgárőr mentősök vagyunk. Ha bármi van szó. Polgárőr mentőt szólítunk. Na jó, feladni az hirdetést. Én ne csináld. Inkább az
Ali. Nem hallak. Engedd le az ablakot. Hova kell? Na, kell fúvá. Mondját, hallom. Elfutok amúgy a műhely, mely itt van közel. Szálljál befele, aztán viszlek. Így. Ne, elfutottam volna, legalább egy kis mozgás. Azt kéne még mozgás. Ott is. Hol van? Ott vagyunk mindjárt. Mit? Azt hittem rendi a bocsánat csak. Ez be csak egy... Nem, az SSS jött velem szembe, aztán megijedtem tőle. Javítani esetleg? Azt kéne még nekem javítani. Csá, Dávid, bizu van. Semmi különös. Te festés, koma. Menj innen, menj innen. Kifogytunk már, mondtam. Elfogyott a festék, minden elfogyott. Csak a pofon. Csak pofon már. Halló. Kurva nyátszáj. Hát mit mond? Tudom, ez már nem terület. Te azt mondta, hogy kurva anyánkat mindenkinek. Hát ez hogy beszél, hát magán terület, kérem. Kérdezd, én ezt meg, meg fogom baszni. Káromkodás plusz költségre jár. Aha, szeretődik az autó. Na, mi van a hátadon, bátya? Jól látom? Oké, rendben. Tegyis bolozni. Ja? Majd ennek a gyereknek a fejével lehet. Betondja, majd el. Kedvenc játék. Jó. Mondjad. Jó, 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 rendben. Jövő. Szia, szia. Hello, David. Meg tudnám nekünk szerelni a mentőautót, kérlek szépen. Szia, szia! Megszereled nekünk a mentőautót? Igen. Hová te? Itt van. Ó, te megvigyázzál! Bocsá!
körbenéztem itt, hogy mi a helyzet. Ez hát, nem, ez nem burkócska hely. Nem, nem voltam még mentőautóba soha. Hát, ne is akarjuk. Köszönöm, hogy megnézhettem azért. Készült. Rendben, köszönjük szépen. És mit? Na, mehet egy kis készülni, rendben, szuper. Egy buziséget megcsinálni? Nem hal. Tévidem. Tévidem, nézd meg a kocsit. Össze van baszva valami. Jó ideje nem voltál benne. Ja, mi nem dolgozó bazben. Kurva gec bassz. Fegyárom... Alapjáraton 350. Akkor adom a pénzt, kösz. Hát még egyszer ennyit legalább. Most kajak. Nem maradt pénzem. Nem kell. Baj. Neked megcsinálom a buzit. Imádlak. Köszönöm szépen. Ám most sok lett volna. 350 még egyszer elkérni. Meg 250 a plafonon interjúban elkérni. Nem nézted meg az áristát? Ott van kint a falon. Tudom az áristát, csak a spannak megcsinálom költségek nélkül. Csutya pinának. Szerintem nem ér rá. Köszönöm bátya, mester vagy, imádlak. Na, gyerünk, keressük meg ezeket a vagányokat. Jössz, vezessek vagy? Hát, mennyi külön, én is megyek szerintem motorra. Jó, megyek utána. Nem lógunk a munkába a fővet, hogy 8-szorat le kell húzni. Nagyon... Nagyon komoly vagy. Thank you.
Jó napot! Kolléga már csinálja. Látom. Igen, igen, már csinálja, csinálja. Köszönöm. Oda figyeljen rád, aki hagyja valami csavar. De hogy figyelem, ez nem az én munkám. Isten mencs, aztán majd még itten majd fizetetek utána, ha érti meg, hát majd balesetet ér. Nekem jó biztosításom van, és akkor azok meg jönnek ide, mert nem hagyják abba. Hengerre nem lapod vissza a csavart, aztán egy robbantásnál elpül a hengerfej. Meg tehát nem is az, hogy te az urat véletlen baleset éri, hát persze, majd még a lelkiismeretemben hogy számolod? Így van. Na, ez jó nagy munka. Mondja uram, most minden van kedvezmény? Már úgy mondta a kollégája, hogy már hogy az automat is gondolkozom, hogy kéne egy kicsit tuningolni. Nem tudom. Egyszer láttam egy 20%-os kedvezményt, azóta nem találkoztam vele. Uram, most van mindenre ez a 25%-os kedvezmény? Mert van egy autóm, amit szintén gondolkozok, hogy tuningoltatnám. Ha ide hozzam egy. Oké, egy Helionon van egyébként. Így sajnos láttam, hogy írtam. Ja, csak hogyha itt van, és akkor belenéz a rendszerbe. Igen, igen. Ja, akkor azt még hanyagolom, majd egy kicsit még gyűjtögetek. Az sem mindegy, ugye, hogy mikor éjjük járat. Tehát... Értem.
kell fölni, felrobban a gázpad felrúgásába, de nem szabad robbantani. Jövett halál neki. Cső, David, figyelj már, rád bízok egy fontos feladatot, jó? Nem baj? Teljesíteni a kamatot vagy. Igen, de nem olyat. Csak annyit, hogy ha jönnek, tudod, azok a biztonsági őrök, tudod, akik szoktak ide jönni. Nem nagyon jönnek ide. De ha jönnek, nem rendőrök meg núzosok, tudod, csak ezek a... Ez a kettő fiatalember. És ha ide jönnek, akkor hívja már fel engem, jó? Jó van. Na ennyit akartam, cső. Nem így kell bejönnem ő helybe. Te most beszóltál. Itt van végig a guminyom. Jó van, megcsúszott, bazd meg, te vagy már lekúrjál. He. Hát. Menjél inkább fodrászhoz. Meg mondd meg, légy szíves, hogy a teljes javítási költség ennek az autónak mennyi, ugyanis bűncselekmény történik. Légy, hogy kedve, mondd meg nekem, hogy mennyibe kerül. Nem fogalmam sincs igazából. Fú, nem tesz, autóval lett a drongválás, vagy mesterség, tehát kézileg? Nem, autóval. Autóvélyes autó. Johnson parancsok vétel, drongálás, az igazából járművel történt. 1265. Kézileg. Ja, és most hallom, hogy 1265 dollár okay. Javítás összege. Kérdés. Gaviria rendőrfőnök helyettes vételét Agricola kapitány ráér 2 percre. Igen, ő egy admin amúgy. Igen, ő egy admin. Úgy 2 perc múlva a kapitányságon megy. Rendben, 10 minut. Na, beszéltem a parancsnokkal, majd akkor ő intézi tovább, akkor szerintem menjen majd vissza a helyszínre, jó? Nekem most sajnos dolgom van, Fuentes. Jó? Nem hallom önt amúgy. Számlát vigyek a javításról, vagy valami? Vigyen, igen. Jó, oké. David, csináld meg, légy szíves, jó? Számlát két.
Jelenleg egyetek ki a lábban, hogy abban van benne. Itt vagy? Fuente. Pillanat. Itt vagyok, mondjad. Egyelőre egyelőre live-val elég egy, meg ne éppen live megy közben. Jó, nem baj, semmi baj, figyelj! Ennyi nekem bőven elég, hogy ezt leírtad. A többit majd ezt én megírom, hogyha elkérik a rendőrsége. Jó, csak csináld meg, légy sziazó. Rendben. Köszi. Ott a pénz, rakd el. Rendben. Ó, figyeld már, motoros ruhás fiatalember. Ahoj, ahoj. Ahoj, papacsek. Mi a helyzet, Szani? Nem sok semmi. Ja, akartam izét keresni téged a LG-vel, hogy akkor az mondanak, most mennyi az ára? Ja. Hát, 180-ért adom. 180-ért? Íj, bátya, az nagyon karcsú. Részlet van. Szépes, szépes. Voltható. Jó van. Megnézzük, mennyi az annyi, jó? Jó van, jó. Csörgök, majd dobok egy SMS-t, vagy írok egy e-mailt, hogyha nem veszed fel. Oké. Okay. Jó? Ja? Oké. Okay. Ah. Köszke. Azt mondtad, hogy a járvába. Faszfejek itt előttem, vagy izét a műhely előtt körülbelül ott kint az utcán. Bekanyarodtak be, azok a záróvonalat átlépve, szarrá tört autóval, azt beléjük rongyoltam. A hülye barmak, azt utána meg nekiálltak menekülni. Az szép. Azt most szóltam a Davidnek, csinálja meg a számlát, azt viszem a rendőrségre, aztán majd meglátjuk. Hát akkor nem jó alakult az estét. Nem, hát hogy bassza meg. David, be tudnád még állítani légy a neonnak a színét, légy oly kedve. Be. Milyen színű volt? Ketten vagytok? Ketten. Nézzük meg pirosba, jó? Kéletes. Vagy Sunny? Á, ne piros. Mit javaslok? Egy az, hogy piros meg kéket, azt ne válasszam, azért még jobban harapnak a rendőrök. Igen. A másik meg az, hogy inkább egy lilát. Nem? Lila van? Persze, van. Na? De rád bízom, mert ugye bár mondtam, hogy nem jól mutatkozik meg magra. Jó, akkor megoldom. Jó. Szárnyi azt megoldja. Oké. Okay. Rád bízom, Sunny, tiéd a döntés. Így jó. Vagy legyen világosabb. Á, jó. Köszönöm szépen, Szani, egy úr vagy. Egészségedre.
Köszönöm szépen, Szani, egy Isten vagy, mivel tartozom? Semmivel. Á, remek, királyság. Köszönöm. Na, rongyolok is a rendőrségre, mert ez ideg baj. Na, az nem jó. Legyetek jók még egyszer, köszike. Halló, szia, szia. Halló, rung. Most már nem. Úgy látom. De többiek elmentek. Elmentek itt szórakázni. Hello, hello. Hello, hello. Hello, David. Hallé. Jay, nem, mi, Jay, itt 5 percet volt itt amúgy. Ha? Volt itt a Jay? Igen, 5 percet, aztán ment. Na, hogy. Hát amúgyabb van egy csinálja. Kicsoda? Újabb van egy csinálja. Mit? 5 perc rájön csak be. Na mit csinál? Ivott egy kávét aztán? Valami kocsit javított, de nem. Nem hozott nektek kávét sem? Nem. Azt szar ügy. Hoztok egy kávét nektek? Isztok egy kávét? Hát én meginnak. Na, akkor mindjárt jövök. Köszi. Na, volt valaki? Vagy... most nincs sokat? Na, így néha-néha. Egy-kettő. Aha. Uh-huh. Kinézek az udvarra. Mizo. Hallod? Csak átfújtátok a kocsit? Nem. Hát ez kék volt. Nem fújtok át. Most még fekete. Szivat vagy. Na ne. Dehogy nem. Szivat lettél. Szerinted milyen, milyen színű az a kocsi? Melyik ez a kukor? Aha. Ez most elég sötét, nem ilyen volt. Hát azért mondom, ugye? Na igen. Így jó? Sötét kék volt, azt hiszem, meg fekete csíkok. Sötét kék volt, ja. Na most már fekete színt az egész. Fekete szinte. Erre.
azt hiszem erre meg lett téve egy tűncs. Kép. Jaj. Ide gyorsan oda bújj te. Ez ki egy tenet ijetek? Nem. Ez? Ez a fekete. Aha. Nem tudom ki. Taxi a nem sincs. Nem tudom ki rukki a lámpáját. Taxi a tiéd, nem? Menjél meg. Nem tudom miért rugaszkodunk egy sárga, az testvéreim kitalálták, hogy ezt kell ezt. Mondom, akkor jó van. Nincs is rajta taxi felirat. Be, a hivatalos szín az versenysárga inkább, de igen, így eléggé taxinak tűnik. Ilyen sport taxi. Jaj. Luxus taxi. Jó, de jó lehetne. Megkérnék. Érte? Hát igen. Nem hiszem amúgy, hogy sokan járkálnak taxiba. Tegnap este ivogattam egy doktorról. Ő is végzett melóból. Beültünk egy pörre. Sokat beszélgettünk. Kérdeztem, milyen fizetés kap. Mint azt mondja, hogy most kezdett, mint orvos. Itt a kórházba. Igen. 3000-et kap. De hogy már jövő héttől 5000 lesz. Ah, mondjuk kemény. Ja. Ezek szerint nekünk van a legalacsonyabb fizetés, mert én 2000-et ja. kapok. Jó. Ja. És te? Én 2000-et. Én 1800-at kapok óránként, ha jól tudom. Ja. Én 1000-et. Ja, 1800. Mondja, hogy náluk a mentősök is, meg a meg az orvosok is, hogy 3000-re kezdnek, aztán 5000. Hát... Jó, de hát azért sok mindenek jön nekik tudni. Jaj, jó, hát... De annyi, hogy mi még kapjunk a szerelési pénzt is. Hát, már ha megkapjuk, ugye? Ja. Csak annyi a frakciós kocsi, azok a rendőrök, akikkel van szerződésünk. Szállni a nagyfőnök, aztán értem, ilyen sörös üveg, meg olcsó vagyok. Volt a nagyfőnök? Szállni a főnök, műhelyvizető. Jaj, Szállni. Úgy tudom, Roger is volt fel ma, vagy? Volt be a városba. Nem volt bent amúgy. Mit csinált? Hát csak itt benézegelődött amúgy. Átnézte, hogy megy uh-huh. a műhely. Mondod, Spel, mit ránk? Mit mondasz? Nem mondod semmit? Valamit? Semmit. Azt mondta nekem, hogy miért nem dolgozok. Mondom neki, azt akarod, hogy éhen halljak, akkor itt maradok. Aztán mondja, hogy nehogy is, de azt az menne, hogy éheztetlek. Na jó, gondolkozok egy kicsit, ha nem probléma. Oké, megjött a kafé. Hát akkor mégse.
Te is szok kávét, igazából. David, iszol kávét? Én szokottál, lassan megyek én is haza. Gyere. Milyen kávé ez? Teljes vagy? Ahogy szereted. Pont úgy hoztam, hogy szeg. Egészségedre. Várjál, de David, adok neked is. Köszi főnök. Davidnek kapucsinót. A kakos kávé. Egészségedre. Így van. Tudom, hogy ki mit szeret, úgyhogy azt hoztam. Önéletrajzból ki lehet nézni. Így van, nem a tövéredből. Igaz, én azóta sem hoztam be az önéletrajzot. Így, tényleg? Nem is néztem. Na, majd szólok a Rozsernek. Pedig te felvételiztettél engem. Ezért, jó, akkor ezért holnapra két oldalnyit kérek belőle. Meg egy hozzá egy valami izét, valami novellát el kell olvasnod, és egy izét, házi dolgozatot írnod belőle. Jó. Az holnap akkor azért, ne felejtsd. Nem, hogy ilyen késő, már kb. Egy hónapja itt vagyok. Kb. Egy hónapja itt vagyok már. Papírmunkát később is el lehet intézni. Mondjuk, amúgy az Oscar sem hozott önéletrajzot, ő is az nélkül lett főzéve. Őt meg a Roger vette föl. Jó, egy műhelyben nem annyira fontos, hogyha a főnök már... Jó, hát mondjuk az Oscar... Én nem tudom, miről van szó. Oscar rajtam keresztül jutott ide, amúgy. Ki? Mi? Oscar. Én már elvesztettem a fonalat. Ja, értem. Arrébb állok innen. Nem. Azt hiszem átfestette a kocsiját, mi? Azt már dél reggel szerintem. Ja. Reggel már be akar csáncigálni 8 óra. Telepjáróról van szó? Ezt akartam megcsinálni, mert nem tudja a kocsiját. Mikor egy kocsi, az nem még nem van a másik szerelőtelepen. És értem, miért nem hoztál. Ott van egy kocsi. Na, még van egy ilyen azbója. Aha. De... Inkább mondjuk lehet, hogy jobb is vagyok már. Az is ott van, azt adott volna. De nem, amúgy szép a kocsi. Én fújtam. Lettél vagy gyöngyház, nem? Ilyen szörnyetek, az mi körül? Az alapára 29 lesz. Nem is igazán vészes. És te jó megy, amúgy alapon is tök jót megy. Volt nekem is egy napig. Napig. Én tényleg megvettem, és utána megtaláltam egy másik szerelmemet egy pár óra múlva, és utána jött, dobtam is a levesbe. És hát nem visszaadtam, hanem eladtam egy barátomnak.
Draftert kipróbáltad már? Persze. Jó, megy. Volt meg. Hol vagyunk? Nos, ide ott ér a... Tárni meg ő is átjöhet. Ne? Amúgy visszanézhetitek magatokat. Mi a helyzet? Visszanézhetitek majd magatokat, mert élőadás készül amúgy. Mit csinálsz? Élőadás készül amúgy, visszanézhetitek magatokat. Élő bálunk. Hol kell aláírni? Hol kell aláírni, hogy hozzájárunk? Jó van, a médiában ott van a link amúgy. Nem látom. Discordon a médiában van a link. Te a papír? Amit alá kell írni, hogy hozzájárulunk, hogy felvétel készült a tartozóról. Elég csak a hangunk. Értem. Vágod. Én meg még piálok is között. Jó, ha bevételed lesz, akkor a felének a hármaknak. Mit? A bevételed felének a három. Elküldöd. Ez az ötlet, ez nem is rossz. Amúgy ez ingyenes. A nagy pénzeket fogsz keresni vele. Csak mondom. Ez ingyenes. Ez biztos. Kíván ingyenes. Nyomban. De mi kérünk érte pénzt. Mi? Kérünk érte. Hát jó díja, jó díja. Ki van nyomva amúgy bevételszerzés? Erre, oké. Okay. Nem menjünk az végig. Mond, mivel segítetek. Ja, gyere, menjünk. Itt légy szíves, most magánügy, jó? Rendben. Thank you.
akarnak. Nyomjátok át élő csövegűsbe. Oké. Okay. Mellett, hogy több csövben nem érkezik egy dolog, amit értok. Jó, jó.